10. rész. Később megáll egy kis hídnál. A híd alatt víz folyik. Tom lenéz. A víz tiszta. Apró hullámok vannak rajta. Tom sokáig nézi. Ez megnyugtatja. Leül a híd szélére. A nap melegíti az arcát. Tom becsukja a szemét. Csak lélegzik. Nincs dolga. Ez az idő csak az övé. Egy madár hangját hallja. Kinyitja a szemét. Körülnéz. A madár egy ágon ül. Tom figyeli csendben. Nem akar megzavarni semmit. A folytatás következik. 10. rész. Később megáll egy kis hídnál. A híd alatt víz folyik. Tom lenéz. A víz tiszta. Apró hullámok vannak rajta. Tom sokáig nézi. Ez megnyugtatja. Leül a híd szélére. A nap melegíti az arcát. Tom becsukja a szemét. Csak lélegzik. Nincs dolga. Ez az idő csak az övé. Egy madár hangját hallja. Kinyitja a szemét. Körülnéz. A madár egy ágon ül. Tom figyeli csendben. Nem akar megzavarni semmit. A folytatás következik.